Soha nem adtam vissza munkát, soha nem mondtam azt, hogy nem. Bármilyen nehéz feladat volt, bármilyen feladattal odaállt a producer vagy a kaszkadőr szakértő elém, és mondta, hogy ezt kell megcsinálni. Még akkor is, ha nem volt idő próbálni, és számtalanszor van olyan, hogy egyben meg kell csinálni. Nagyon sokszor van olyan. Mondom, persze. De a belső hang magamban, úristen, hogy ebből mi lesz. De azért tudtam a korlátaimat. De ha lehetett, készültem. Gyakoroltam, készültem. Tehát mindig azt mondom, hogy mit tudsz csinálni, amikor ugye Gerda is járt biztos egyetemre, amikor kellett menni vizsgázni. Ha lehetett puskázni, akkor oké. De itt nem lehet puskázni. Itt nincs lehetőséged rá. Ha oda kerülsz, akkor ott meg kell csinálni, és senkit nem érdekel, hogy megy oda a ló, vagy hogy csúszik el az a motorkerékpár, vagy hogy áll fejre az autó. Mindenki nézi a monitort, mindenki várja az akciót, amit bepróbáltál adott esetben, ha kellett, hanem akkor is, hogy te azt megcsinálod, azt a feladatot, amit elvállaltál.